Emlékezzél meg rólam, ha majd országodba érkezel. Erre Jézus így válaszol. Bizony, mondom néked, ma élem leszel az ígben. Déltájban sötétség támadta az egész földön, délután 3 óráig. A nap elsötétedett és a templom függönyek középen ketté hasadt, és akkor Jézus fölkiáltott nagy szóval. Atyám, kezedbe ajánlom lelkemet. És ezekkel a szavakkal kileheltelek én. Sötéten látta a százados Istent magasztalva mondta. Ez az ember valóban igaz volt. Az egész tömeg, amely ott volt a jelenetnél, és szemtanúja volt annak, ami történt, mellét verve ment haza. Az ismerősei pedig és az asszonyok, akik Galileából kísérték, távolabb állva szemlélték mindezt. És ime volt egy József nevű tanácsos derék és igaz ember, ki Arimateából Juda egyik városából származott, és maga is várta Isten országát. A főtanács határozatával és eljárásával nem értett egyet, és bement Pilátushoz, hogy elkérje Jézus testét. Azután levette, lepelbe takarta, és egy sziklasírba helyezte, amelyben még senkit sem temette. A készület napja volt, és már égtek a szombat fényei. És felmentek a Galileából jött asszonyok is, hogy lássák a sírhelyet, s hogy hogyan temették el a testet. És hazatértükben illatszereket és illatos olajokat vettek. A szombatot azon
testvéreim, hogy megváltunk királyunkhoz, mindenkor hűségesek maradjunk. Urunk, ismerje fel minden ember, hogy önfeláldozó szenvedésed árán váltottál meg bűnünket. Kérünk téged, hallgass meg minket! Tedd készségessé egyházad tagjait a kereszt hordozására és a kegyelem közvetítésére. Kérünk téged, hallgass meg minket! Keresztedből fakadó béke és egyetértés minden nép számára. Kérünk téged, hallgass meg minket! Egyesíts szenvedéseinket megváltó szenvedéseddel, hogy egyet lehessünk veled a mennyei boldogságban is. Kérünk téged, hallgass meg minket! Megváltó kereszthalálod által ad örök életet az elmúlt életre. Kérünk téged, hallgass meg minket! Urunk Jézus, te vonakodás nélkül vállaltad a kereszthalál gyötrelmét néped üdvösségéért. Taníts meg minket az áldozatos szeretetre, hogy részünk legyen az örök dicsőségben, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké.
számunkra, ami Jézus Krisztus teste és vére lett. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsáss őket szent színen látásáról. Ő kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a borosságos Szűz Máriával, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő veled és ő benned, a Tét mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Szándékod szerint békében, és add meg teljes